Törzsgyökeres borszéki lévén mindig is azt vallottam, hogy változtassunk a dolgokon, és úgy próbáljuk fejleszteni környezetünket és alakítani közösségünket, hogy a hagyományainkat megőrizzük. 37 éves vagyok, Borszéken élek, 2 kislányom van. Informatikus mérnöki diplomát szereztem a főiskolán, jelenleg a közigazgatási szakot végzem, és dolgoztam programozóként, és dolgoztam mind építkezési cég igazgatójaként is. 2000-től vagyok a politikában, először mint tanácsos, helyi képviselő, 2003-tól polgármester, és 2008-tól mint polgármester. Amikor 2008-ban oda kerültem, mint polgármester, egy olyan várost kellett átvegyek, amely sajnos 18 év alatt folyamatosan a hanyatlás útján volt, folyamatosan ment tönkre minden, és ezt kellett átgondolni, ezt kellett megtervezni, hogy hogyan tudjuk újraépíteni, hogyan tudjuk fejleszteni, hogyan tudjuk újra a fejlődés útjára terelni. És akkor, már a választások után, azzal az erős RMDSZ csapattal, akivel nekiindultunk, akivel elképzeltük, hogy mit is kellene tenni, felállítva egy stratégiát, és nem csak stratégiát, hanem egy konkrét akciótervet is, nekiálltunk dolgozni, és már egy éven belül megvolt az eredménye, sikerült már olyan pénzeket lehívni, olyan pénzeket megszerezni pályázati úton, kormánytámogatásból, uniós alapokból, megyei önkormányzatból, amelyekkel reális fejlesztéseket tudtunk elérni, úgy az infrastruktúra terén, mint pedig a turizmus szolgáltatásai terén. Leghamarabb sípályarendszert alakítottunk ki, és 2 szezon után újra elmondhatjuk azt, hogy Borszéken újra van téli turizmus, újra 3 hónapig, téli hónapig tele van Borszék, és ezt szeretnénk minél jobban kinyújtani, hogy egész éves turizmus legyen nálunk. Sikerült a pályázati pénzeket úgy lehívni, hogy amikor 2012. júniusában mérleget készítettünk az elmúlt 4 évről, akkor azt tapasztalhattuk, hogy Borszék 87 millió lejt tudott lehívni beruházásra, ez 870 milliárd lej, tehát régi milliárd lej, és ezzel azt értük el, hogy a megyében a lakosságra visszaosztott összeg 33.812 lej, ami messze menően nagy összeg a térségben is, mint mondtam, a megyére is, és ezt tudjuk tovább folytatni, hiszen, mint említettem, pénzt szereztünk infrastruktúrára, szennyvízhálózatra, vízhálózatra, úthálózat következik, amit fel kell újítani, kultúrházat építettük teljesen újjá, tömbházakat hőszigeteltünk, tehát egész településen zajlottak a munkálatok, úgy nézett ki mindegy építőtelep. És azt érzem, hogy az emberekben visszatért az a hit, most már nem csak reménykednek, mint az elején, hanem most már hiszik is az, hogy sikerül egy várost újraépíteni, és tényleg visszaállítani oda, ahova a helye van. És ehhez nagy segítség volt azzal, hogy amikor folyamatosan Bukarestet is jártam, hiszen volt olyan hét, amikor 3-szor is Bukarestbe kellett utaznom különböző minisztériumba, itthon volt egy erős csapat, egy erős RMDSZ csapat, amelyik tette a dolgát. Én megintéztem az országos RMDSZ képviselettel, de minisztériumi dolgozókkal, akik tényleg megtettek mindent azért, hogy azokat a terveket és azokat a jó terveket finanszírozzák és segítsenek minket. És én úgy látom, hogy ezeket a fejlesztéseket át lehetne vinni térség szintjére is, Gyergyó térségre, de ugyanakkor erre a körzetre is, ami Gyergyóditrótól Gyergyótölgyesig húzódik, hiszen óriási potenciálja van ennek a térségnek, úgy turizmusban, úgy, mint akár mezőgazdaságban, meg főképp erdély gyümölcsértékesítésben, és erre kell olyan konkrét akciótervet készítenünk, mint amilyen Borszék számára készült az idén, és amelyet nem akárki készített el, hanem az Egyesült Nemzetek Szövetsége és a Turizmus Világszövetsége, és amelyet Románia kormánya finanszírozott teljes egészében, és ő is fogadott el, és amely végül is azt célozta meg, hogy 2020-ig ezt a várost újraépíteni, és országos szinten 3 ilyen település volt, amelyiket elkészítettek, Borszék mellett még Herkulesfürdő és Szolina.
egy olyan konkrét akciótervet kellene elkészíteni a térség számára, amely konkrétan meghatározza, hogy mit kell csinálni, milyen terveket, mennyi pénz kell erre előrelátni, és ki kell ezeket a pénzeket eliteremtse, és konkrét határidőket. És szerintem ezt meg lehet csinálni, hiszen, mint említettem, a térségnek óriási potenciál a turizmusban, Borszék, Maroshévíz fürdőturizmusban tudna érvényesülni, a többi település, Ditró, Salamás, Holló, Tölgyes, Bélbor a faluturizmusban tudna inkább hatalmasat tépni, hiszen voltak lehetőségek a faluturizmus fejlesztésére, és következik egy olyan időszak, a 2014-2020-as időszak, amikor megint uniós alapokat lehet lehúzni, és erre kell akkor majd odafigyelni, hogy pénzeket szerezzünk, és a faluturizmust építsük újra, és akkor az egészet összekapcsoljuk, és akkor az egész mindegy szerves egy működjön. Tehát nem csak Borszék, hanem az egész térség, és akkor egymást segítsék, egymást fejlesszék, és egymást, mint együtt lehessen kimenni a piacra, és úgy eladni ezeket a szolgáltatásokat, amivel nem csak Borszékra szeretnénk hozni az embereket, hanem az egész többi települése is végül is a térségben. Borszék úgy volt ismert régebb, mint egy fürdőváros, és rengetegen is jártak ide, főképp a 89-es évek előtt, és egy érvágás volt az, amikor 2001-ben a régi kezelőbázis bezárt, és úgymond megszűnt Borszéken teljesen a fürdőélet. Ezt próbáltuk megoldani. 2008, amikor polgármesterként kerültem a város élére, elsődleges prioritás az volt, hogy egy kezelőbázist kell minél hamarabb beindítani. Próbáltunk egyeztetni a régi tulajdonossal, nem sikerült, nem jutottunk dűlőre, és akkor arra szántuk el magunkat, hogy egy zöldmezős beruházást indítunk el. Ehhez meg is kaptuk a szükséges támogatást, és így indult el az építkezés még 2010-11 nyarán. Ennek az értéke egy 25 millió lej, új lej, 250 milliárd lej lévén szó. A környék, de nem a környék, talán a térség, és mondhatom azt, hogy Erdély egyik legnagyobb befektetése, hiszen a napi kapacitása az 700 fő lesz, és a kezelőbázis mellett, ahol különböző procedúrákat végezhetnek az ideérkező turisták, meg környékbeliek, lesz wellness központ is, medencékkel, szaunákkal, medencéknél kültéri medencék, beltéri medencék, borzas medencék, melegvizes medencék, tehát igazán aki ide jön, azt el tud tölteni egy tartós hetet, akár 10 napot, és igazából ez lesz, ami majd elindítja a Borszéket a fejlődés útján, és ez a befektetés lesz az, ami majd a térséget is maga után tudja húzni, hiszen úgy is van elképzelve, hogy Borszék, hogyha be tud indulni mindegy üdülő központ, akkor a környékbeli településeket, beleértve Ditrót is, főként, hogyha meg lesz az Orotva-Borszék megyei út, tehát mint felújítva, úgy munkahely szempontjából, úgy mint befektetések, úgy mint kirajzás szempontjából mindenképpen előnyös lesz ez mindenkinek. A befektetést azt remélem, hogy jövő év végére sikerül befejezni, és bízom benne, hogy már jövő karácsonyra már meg lehet mártozni a medencékbe. Büszke voltam szeptember 16-án, amikor Borboly Csabával, Halta megye önkormányzatának elnökével közösen avattuk fel és adtuk át használatnak az Ósáros fürdőt. Hiszen 12 év után Borszéken újra fürdő működik, újra kezeléseket lehet csinálni. Igaz, hogy ez még egy kisebb fürdő, ahol egyidejűleg 25-30 ember tud bejönni, és igénybe veheti a két kisebb borvizes medencéket, egyikben 34 fokos, másikban pedig 11 fokos borvíz van, ugyanakkor szauna, valamint masszást is lehet igényelni. És tapasztalom azt, hogy hála Istennek be is indult az élet, hiszen egyre többen kezdenek jönni, és majd télen, amikor a sípályákat is elindítjuk, akkor majd szerintem programálni kell majd az embereket, hogy mindenki bejusson ide a fürdőbe. Mint mondtam, ez egy kisebb fürdő, igaz. Az igazi fürdő az majd a
másik a kezelőközpont lesz, ahova már 700 ember is be tud menni naponta. Ez az épület egy régi fürdő volt, valamikor a 800-as évek közepén, egészen a 900-as évek közepéig 4 hidegvizes, borvizes fürdő is működött Borszéken, többek között ez az Ósáros fürdő, és az elképzelés az volt, hogy miután ezek eltűntek, rávezessük a villatulajdonosokat arra, hogy ők is a villájukat úgy építsék vissza, ahogy régebb volt, hiszen azt a 19. századi stílust érdemes megmenteni, érdemes ezt továbbvinni, hiszen Borszék csak így maradt egyedi, és akkor mint egy jelzés volt ez az épület tulajdonosok fele is, hogy ők is hasonlóképpen cselekedjenek. És akkor ezt a kisfürdőt is épp úgy építettük vissza, képeslapokat nézve, tehát a régi fotókat nézegetve, a régi leírásokat követve, mint ahogy a régi is volt, természetesen ügyelve arra, hogy bent a modern kor igényeinek megfelelően alakítsuk ki. Sikerült erre is támogatást szereznünk Bukarestből, úgy, mint a többi fejlesztéseinkre. Megkaptuk a turisztikai minisztériumtól, valamint a megyei önkormányzattól a szükséges összeget, mintegy 1.300.000 lei értékben, és nem egészen másfél év alatt fel is tudtuk építeni, be tudtuk fejezni, és át is tudtuk adni használatba. Szép jó napot kívánok mindenkinek, tisztelt hölgyek, urak, barátok! Nagy tisztelettel és szeretettel üdvözlök mindnyájunkat. 2012. december 9 egy mérföldkő lesz közösségünk számára. Minden egyes választás, helyhatóság és parlamenti választás mérföldkő egy község számára, egy település számára, viszont én úgy gondolom, hogy a 2012-es kétszeresen is az. Megtapasztalhattam személyesen is, mit jelent az, hogyha egy körzetben lévő magyar településnek nincs magyar képviselője Bukarestben. 2008 és 2012 között ez így volt, sajnos. Sokszor bőrömön tapasztaltam, hogy mit jelent az, hogyha nincs, aki úgy segítsen községünkön és személyesen a polgármesteren. A Romániai Magyar Demokrata Szövetség 2012-ben Mik Józsefet indítja képviselőjelöltnek az 5-ös körzetben. Arra kérem önöket, támogassák szavazataikkal őt. Tisztelt ditróiak! Az 5-ös körzetben Mik József a képviselőjelöltünk. Az a Mik József, akivel a 2000-es évek elejétől együtt dolgozok. Akkor még a közélet iránt érdeklődni kezdő, a közéletben éppen csak elinduló fiatalként kerültünk egymással kapcsolatba, és nagyon nagy öröm, nagyon jól eső érzés volt azt látni, hogy a pályakezdő fiatal ügyvezetőből komoly, megbízható, szorgalmas alpolgármester, majd sikeres polgármester lesz Borszék városában. És ha bárkiben megfogalmazódott volna a kérdés, hogy ebben a körzetben miért Mik József a képviselőjelöltünk, el kell menni Borszékra és körülnézni. És ott van a válasz. Úgy gondolom, hogy Mik József tudja hozni, mert a tehetsége és a szorgalma megvan hozzá, azt az eredményt a körzet számára is, amit Borszék számára az elmúlt években bizonyítottan hozott. Nagy szükségünk lesz rá az elkövetkezőkben, nagy szükségünk lesz arra, hogy 2012. december 9-én a ditróiak eljöjjenek szavazni. Szükségünk van egy olyan kvalitású emberre, mint Mik József, mert ebben a körzetben mi magyarok kisebbségben vagyunk. De a román szavazatok jó megoszlása esetén győzni tudunk. Hogy miért mondom ezt? Hozzászokhattak már önök ahhoz, hogy mindig mindenki azt mondja, hogy itt és most vagy soha. Nem biztos, hogy ez mindig igaz. Most viszont igaz. Ugyanis 2013-14 folyamán
meg fog változni Romániának az alkotmánya, és meg fog változni a közigazgatási berendezkedés. Meg fognak születni a közigazgatási régiók, ha tetszik nekünk, ha nem. Egyetlen dolgot tehetünk. Megpróbálunk beleszólni abba, hogy milyen régiók szülessenek. Mert születhet számunkra ideális helyzetben székelyföldi régió, ahol itthon leszünk, úgy, ahogy eddig Hargita megyében itthon voltunk, vagy születhet számunkra olyan elosztás, ahol a 3 magyar többségű, vagy szinte magyar többségű megye külön-külön lesz kénytelen komoly román többséggel, akár 80%-ossal szembenézni. Ha nem lesz az RMDS-nek elég ereje beleszólni ebbe a kérdésbe, akkor a rosszabbra készülhetünk. Tapasztalhatják tévében, rádióban, újságban, mindenhol, hogy amúgy is olyan időszakot élünk, amikor azok, akik nem szeretnek minket, még kevésbé szeretnek, mint bármikor mostanság. Amikor minden egyes törekvésünket, legyen az székelytankönyv, legyen az zászló, legyen az település névhasználat, bármi, igyekeznek megtorpedózni. Ott kell legyünk, és erősek kell legyünk ahhoz, hogy ezen a helyzeten javítani tudjunk. Ha a Hargita megyei tanácstól el fognak hatásköröket, döntési jogokat vonni, és regionális szintre viszik egy olyan helyzetbe, hogy esetleg 20%-nyian leszünk a regionális döntésnél, akkor nem biztos, hogy ugyanúgy fogunk tudni segíteni a ditrói közösségnek, ahogy azt az elmúlt évek során polgármester úrral, tanácssal együttműködve tettük. Arra kérem, gondolják ezt végig. Gondolják azt is végig, hogy az RMDS magyar versenytársára leadott szavazatokból a 100-ból 94 a visszaosztás során át fog menni román pártra. 100 ilyen szavazatból 6 átjön majd az RMDS-re, 94-ből meg román képviselő lesz. 2012 nyarán a ditrói közösség bebizonyította azt, hogy a saját sorsát tudja irányítani, hogy érzi, hogy mi a legjobb ennek a falunak. Én meg vagyok arról győződve, hogy ez most is így lesz. Tisztelt ditróiak! Az 5-ös körzetben, amely Ditrótól Gyergyó tölgyesig tart, vállaltam, hogy indulok a képviselői tisztségért. Ditróért is, ahol 99% magyarság van, de ennek a térségnek, úgy mint Ditrónak is, több mint 8 éve nincsen parlamenti képviselője. Én úgy látom, hogy ezen most változtathatunk. Változtathatunk úgy, hogy fejlődik a gyergyói térség, és fejlődik ez a régió. Hogyan érhetjük el? Ennek a körzetnek is a legfőbb ágazata, húzó ágazata a turizmus lehet. Úgy, ahogy Borszéken és Maroshévízen a fürdőturizmus lesz fellendülőben, a többi településen, köztük Ditróban is a faluturizmust lehetne fellendíteni. Voltak támogatások, komoly támogatások az elmúlt években, és lesznek újabbak, hiszen 2014-2020 között újabb uniós alapok kerülnek majd lehívásra, amelyet ha majd kellőképpen tudunk előkészíteni, akkor eredményes projekteket tudunk letenni. Közösen pályázhatnak önkormányzatok, és olyan projektek születhetnek, amelyek majd megteremthetnék a térségben egy önfenntartható gazdaság alapját. Nagy probléma a térség számára a munkahelyek. Munkahelyeket kellene teremteni, elsősorban a kisvállalkozások támogatásával. Itt is pályázatokat kell készíteni, pályázatokat kell írni, és tájékoztatókat kell tartani, hogy hogyan is lehet előteremteni a szükséges önrészt. Egy másik fontos dolog, amit a térségben meg lehetne valósítani, az az erdei gyümölcs begyűjtése és feldolgozása, és így lehetne akkor kisüzemeket létesíteni,
és azt elsősorban a helyiek látnák ennek a hasznát. Fontos elérnünk azt, hogy a magyar szavazatok mellett román embereket is meg tudjunk győzni arról, hogy igenis érdemes rám szavazzanak, szavazzanak egy olyan emberre, akiben megbízhatnak, aki állja az adott szavát, és aki képviselni tudja őket is a parlamentben. Mint polgármester az elmúlt években bizonyítottam, ezt látták a többi település polgármestere is, egy olyan erős csapattal, helyi csapattal, megyei csapattal, országos RMDSZ csapattal, és egy olyan összefogással, ahol megértette helyben magyar és román, hogy 20 év hanyatlását csak is összefogással lehet leküzdeni, csak is így lehet változtatni a dolgokon, csak is így lehet fejlődni. Én ezt szeretném, mint képviselő is, mint DITRO parlamenti képviselője is, és ezért kérem Önöket, hogy bízzanak bennem, és december 9-én jöjjenek el, és szavazzanak az RMDSZ-re.